tudod, gyere, nem még nincs szavad benne, de egyszerűen béke. Te sugara újra nem csinálja egy jó. Vissza, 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 vissza. Mi baj? Szeretnék veled. Velem nem. Nem be. Bocsánat, ez a dal. Ja! Laci, elektrikbe! Most jön a zene! Kicsit gyorsabban, Laci kell. Nyomod neki! Káfel egy kicsit. Mehet a jumping! Jó, Laci, elég lesz! Szeretnék veled! De miért mondod? Szeretnék veled! De miért tudod? Amikor veled voltam! Te tudod, mikor az arcomat adtam, te tudod, mikor a szerszemet adtam. Egy mosolynak a szeretnék veled, élni boldogan, te szeretnék veled, boldogan élni Végtelen de szeretnék téged, hogy bármikor, mikor együtt vagyunk, szeretnélek téged, de eljön az a tég, hogy nem tudom a szemedben nézni, és eljön az ég, mikor a szemed büszkeségben